Amikor elkezdődött a háború, én akkor pont külföldön voltam, és nagyon akartam segíteni. Eltűnt az unokatestvérem, és aznap haza is jöttem, hogy segítsek a keresésében, és utána azt döntöttem el, hogy itt maradok, és segítek az ugyanilyen családoknak, akiknek ugyanúgy eltűntek a rokonai, a szerettei, akár csak egy kérvényírásba, bármi, ami tudok, úgy segítek, és lassan több mint egy éve már így önkénteskedek, meg dolgozok közben. Most volt március 29-én egy éve, hogy eltűnt. Többféle hír van, csak az a baj, hogy nem tudni, hogy kinek lehet hinni. Mert vannak hírek, hogy sniper, hogy lövöldözés volt, és mindenki meghalt. Vannak hírek, hogy mindenki eltűnt, és nem tudják, hol vannak. Tehát többfajta hír van, de hol az igazság, senki nem tudja. Mi együtt nőttünk fel, egy házban nőttünk fel, ő is egyedüli, ezért így, nekem ez így, mint egy édes testvér, így nagyon közeli. Van a Telegram, és ott vannak ilyen csoportok, ahova sajnos holttesteket, nagyon csúnya helyzetben lévő holttesteket raknak ki, és ez általában esténként szokott lenni. És ugye a rokonok ott nézik a családtagjaikat, hogy talán egy tetkó, vagy egy ruhadarab, amit pont ők szereztek be, hogy nem találják-e a saját családtagot. Nem tudom miért, de esténként szokták őket kirakni. Milyen holttesteket hova küldték, vagy ott hagyták-e őket, vagy bármilyen kis információt, és akkor ott ülünk azokba a csoportokba, ugyanilyen rokonokkal, anyukákkal, testvérekkel, feleségekkel. Sajnos ilyen nagyon csúnya dolgokat raknak ki. El lehet úgy aludni, hogy közben előtte folyamatosan izgalmi állapotban voltál? Altatókkal. Altatókkal el lehet aludni, altatók nélkül nem. Most már én egy kicsit úgy próbálok nem olyan gyakran nézni, mert az első pár hónapban én állandóan telefon, tehát mindig néztem. Most úgy már érzem, hogy pszichológiailag, hogy egy kicsit úgy nehezebb, hogy még nehezebb, mert már még egy év eltelt, ez már túl sok. Fiatal az ember, és így szeretne is élni, de közben megy a háború, és ki is mennél, hogy valahogy építsd az életedet, de közben nem is akarsz kimenni, mert itt a háború, és segíteni kell, és nem tudsz mindenről, csak úgy megfeledkezni. Sajnos a gyerekeknek ez nagyon, nem csak nekünk felnőtteknek, meg a menekülteknek, akik onnan jöttek, nehéz. Szerintem a legnehezebb a gyerekeknek, mert ők már látják, hogy ők már így születtek, és ez soha nem fog belőlük kimenni. Vagy szerintem, ha el is felejtik, akkor is a háború nagyon kitett a további életükért. Ez nagyon nagy változás. Mindennapi bizonytalanság, amikor mondják, hogy ott ültek a pincébe, a bombázásban, és egy gyermek mondja el azt nekem, hogy én féltem, meg nagyon zaj volt, meg nagyon reszkedtem, akkor mit mondhatok én, egy felnőtt, amikor egy gyermek már ennyi mindent átélt? Nagyon az emlékemben maradt, amikor egy kislány nem tudott éjszaka aludni, és lerajzolta, hogy mitől fél ez a szörny, és utána a pszichológus segítségével végül is legyőztük ezt a szörnyet, és ez így nagyon az emlékemben maradt, hogy ez a kislány legyőzte ezt a szörnyet. Nagyon nehéz az anyukáknak egyedül lenni a gyerekekkel, mert ugye hiányzik a család. A családok szét vannak törve, sajnos. Ez már 2 éve, és mindenki azt hitte, hogy 2 év után, hogy valahogy jobb lesz, hogy lesz ennek valamilyen vége, hogy a családok újból együtt lehetnek.
hogy külföldről hazajöhetnek. De sajnos nincs vége.